Budapesten és Magyarországon két teljesen ellentétes folyamat zajlik. A társadalom egyre inkább elfogadó a szexuális kisebbségek tagjaival szemben, a politika, a kormányzati politika pedig folyamatosan hergel ellenük. A lakosság egyre inkább elfogadó, hiszen folyamatosan nő Magyarországon és különösen Budapesten az azonos neműek házasságának az elfogadása, az azonos nemű párok örökbefogadásának a támogatása, és egyáltalán a szexuális kisebbségek társadalmi elfogadása folyamatosan nő Magyarországon és Budapesten. Annak ellenére, vagy talán éppen ezért történik ez, mert a kormány folyamatosan hergel a különböző kisebbségi csoportokkal szemben. Nem csak a szexuális kisebbségek tagjai váltak áldozatává vagy politikai céltáblában az elmúlt években, hanem például a hajléktalan emberek, a bevándorlók, az Európai Unió, vagy tulajdonképpen bármi, ami a kormány retorikája szempontjából valamilyen módon ellentétes lehet egy ilyen homályosan megfogalmazott nemzeti érdekkel. Nyilvánvalóan Magyarországnak a nemzeti érdeke az, hogy egy európai demokrácia legyen, ahol a különböző társadalmi csoportok elfogadása az növekszik. Magyarországnak az a nemzeti érdeke, hogy ne gyűlöletben, hanem szeretetben és elfogadásban éljen. Hál' Istennek a kormánynak ezek az úszító politikai eszközei egyre inkább hatástalanok és kezdenek nevetségessé válni. Nevetséges például az, hogy a könyvesboltokban le kell fóliázni azokat a könyveket, amelyek a szexuális kisebbségek elfogadásáról szólnak. Ennek keretében Ferenc pápa önéletrajzát is lefóliázták. Nevetségessé vált a kormány által kierőszakolt homofób népszavazás, amit már a parlamenti választással egy napra tettek, mégsem sikerült érvényessé tenni ezáltal. És nevetségessé vált a Pride betiltása is, hiszen például a budapestiek 78%-a nem ért egyet ezzel a döntéssel. Ezzel együtt is, bár ezek az eszközök nevetségesek, nyilván a szexuális kisebbségek tagjai számára nem biztos, hogy azok. És önmagában az, hogy félelmet keltenek társadalmi csoportokban, ez egy olyan politika, amelyet mélységesen el kell utasítanunk, és bár szerencsére eredménytelen, mégis fel kell lépnünk ellene. Azok az oktatási, nevelési vagy szociális intézmények, amelyeken keresztül hathatósan fel lehet lépni az LMBTQ emberek elfogadása érdekében, ezek nem a fővárosi önkormányzat fenntartása alatt működnek. Éppen ezért nekünk elsősorban a politikai támogatás a célunk. Ennek megfelelően a Pride szervezőivel minden évben közös programokat szervezünk, olyan kulturális eseményeket, amelyek a szexuális kisebbségek elfogadását erősítik. Különösen így lesz ez a 30. Budapest Pride évfordulóján. Budapesten 30 éve szervezik meg a Pride-ot, egy nagy nemzetközi konferenciát szervezünk a Budapest Pride szervezőivel közösen, és bár a gyülekezési törvényt módosították annak érdekében, hogy megtilthassák a Pride felvonulást, mi a szervezőkkel közösen eltökéltük, hogy mindenképpen meg fogjuk szervezni a 30. Budapest Pride-ot, és szeretettel várunk erre minden európai demokratát. Sajnos az a gyűlöletkeltő politika, amelytől Magyarország 15 éve szenved, ez már nem csak Magyarország problémája, hiszen egyre több európai tagállamban üti fel a fejét az a fajta politika, amely nem az együttműködésre, nem az elfogadásra, hanem éppen a gyűlöletre építi a politikáját. Éppen ezért nagyon fontos, hogy a helyi kormányzás, a városi kormányzatok szembe helyezkedjenek ezzel a tendenciával. A nagyvárosokban nagyon sokféle ember él együtt. A nagyvárosokban sokkal természetesebb az, hogy elfogadjuk egymást olyannak, amilyenek vagyunk. És bár a városok soha nem lehetnek szigetek, én nem szeretem azt, amikor szembeállítjuk egymással a vidéki településeket és a városokat, de lehetnek zászlóhordozói annak a politikának, ami miatt létrejött az Európai Unió. És éppen ezért különösen fontos szerepe a városvezetőknek is, hogy soha ne engedjenek a közhangulatnak, hanem álljanak ki embertársaink mellett, álljanak ki azok mellett az értékek mellett, amik miatt jó az Európai Unió polgárának lenni. Az a magyarországi parlamenti döntés, amely azt indítványozza, hogy Magyarországon ne lehessen megtartani a Budapest Pride felvonulást, az nem csak Budapest, nem csak Magyarország, de az Európai Unió számára is egy különösen nagy kihívást jelent. Van-e még értelme az Európai Uniónak, hogyha egy tagállam megteheti azt, hogy az egyik legtermészetesebb és legelementárisabb jogunkat, a gyülekezési jogunkat korlátozza? Ha ez megtörtént az Európai Unió bármelyik tagállamában, akkor ez súlyos kérdéseket vet föl azzal kapcsolatosan, hogy az Európai Unió kellően hatékonyan védi-e azokat az értékeket, amelyeknek a képviseletére létrejött. Ez az ügy tehát nem csak Magyarországról szól, nem csak Budapestről szól. Ez arról szól, hogy az Európai Unió az a nemzeti kormányoknak, a tagállami kormányoknak valamilyen fajta gazdasági együttműködése, vagy pedig az Európai Népek Szövetsége. Ha ilyen mértékben lehet korlátozni egy tagállamban az emberek alapvető jogait, akkor az azt jelenti, hogy lesznek az Európai Uniónak első és másodrangú állampolgárai. Márpedig, ha ez bekövetkezik, akkor az Európai Unió alapvető értelme kérdőjeleződik meg.
Éppen ezért azt gondolom, hogy az Európai Uniónak fel kell tudnia lépnie az ilyen típusú jogkorlátozásokkal szemben. Ki kell találni azokat az eszközeket, amelyek garanciát jelentenek Európa minden polgára számára, hogy az alapvető emberi jogait gyakorolhassa. Ha az Európai Unió nem tud fellépni ezzel a folyamattal szemben, akkor elveszíti az erkölcsi tekintélyét. Május 9-én ünnepeljük a II. Világháború végének 80. évfordulóját. Nem véletlenül május 9-e az Európaiság napja. Ezen a történelmi évfordulón emlékeztessük magunkat arra, hogy az Európai Uniónak nincs jövője akkor, hogyha csak a kormányok politikai szövetsége marad. Nincs jövője akkor, hogyha csak egy gazdasági társaság marad. Az Európai Uniónak akkor van jövője, hogyha az európai népek szövetségévé tud válni. Mert csak így lehet garanciája Európában a gyarapodásnak, az emberi méltóságnak és a békének.